Istennek szent igéjét, melyet az ő szent lelke segítségét kérve hirdetni kívánok köztetek, írva található a már felolvasott igeszakaszban, Márk evangéliumának 11. fejezetében, a 24. versben a következőképpen. Ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindazt, amit imádságotokban kértek, megkapjátok és megadatik nektek. Kedves testvérek! Pünkösd ünnepének második napján újra és újra végig gondolhatjuk azt, hogy mit is jelent számunkra az, hogy mi megkapjuk a Szentlélek ajándékát. Az egyik legegyszerűbb és mégis legfontosabb válasz az, hogy a hit. Isten lelke felébreszti bennünk a hitet, és meg is tartja, hogy ez ne csak egy egyszerű fellángolás legyen, hanem az életünk végéig kitartó kapcsolat. Sőt, a Szentlélek azt is kimunkálja bennünk, hogy ez a kapcsolat ne csak a földi életre vonatkozzon, hanem az örök életre is. Ez a most hallott evangéliumi történet egy olyan jelképes cselekedete Jézusnak, amely egyértelműen szól arról, hogy a hitnek vannak következményei. Mint hogy a gyümölcsfának az a feladata, hogy gyümölcsöt teremjen, és hogyha ez nem történik meg, akkor arra a gyümölcsfára nincs szükség. Ugyanígy van azzal a magát hívőnek tartó emberrel is, akinek az életén nem látszanak meg a hit gyümölcse. Nem változik meg, nem tud megbocsájtani, nem lesz türelmesebb, nem tudja kimutatni a szeretetét, és a sort még nagyon sokáig folytathatnám. Hogyha egy Krisztussal kapcsolatba kerülő ember életében nincsenek látható gyümölcsök, akkor az a hit nem élő hit, hanem kiszáradt és elszáradt hit. Jézus szavai, amelyekkel tanít minket, ezt erősíti meg. Hogyha csak valaki odáig hisz, amíg valami lehetséges, akkor az nem hit. Ha valaki csak odáig bízik Istenben, amíg azt épp ésszel fel tudja fogni, az megint csak nem hit. Egy pár száz évvel ezelőtt élt teológus mondta ezt a mondatot, hogy hiszem, mivel lehetetlen. Ahol ugyanis véget ér az értelem, ahol már a dolgokat nem tudjuk kiszámítani, vagy megmagyarázni, ott kezdődik el a hit. Ahogy Jézus mondja, ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindazt, amit imádságotokban kértek, megkapjátok és megadatik nektek. Felmerülhet bennünk a kérdés, hogy akkor mit kérjünk az imádságainkban? Hát kedves testvérek, azt, amit hiszünk. Nem azt, amit el tudunk képzelni, nem azt, amit talán mi magunk is meg tudunk tenni, hanem azt, amit már csak hinni tudunk. Ez a felolvasott evangéliumi szakasz engem nagyon rádöbbentett arra, hogy az esetek nagy többségében mennyire rutinszerűen imádkozom. Pontosan tudom azt, hogy Istennek van mindenre hatalma, és tudom azt is, hogy Isten bármit meg tud tenni. Ugyanakkor az esetek nagy többségében mindezt azért kérem, mert tudom, de nem hiszem. És nincs meg bennem az a szent meggyőződés, hogy amit kérek, az meg is fog történni. Tudom egyáltalán úgy kérni, hogy biztos vagyok a megvalósulásában. Engedje meg a gyülekezet, hogy ezt most nagyon kiélezzem, mert később szeretnénk majd még beszélni az imádság meghallgatásáról, de nagyon fontos az, hogy lássuk, hogy miként működik. Míg az imádság meghallgatása és teljesítése az Isten dolga, addig az imádság elmondása és annak teljes meggyőződéssel való kérése a mi feladatunk. Ezzel kapcsolatban van egy nagyon kedves kis történet. Egyszer egy faluban nagyon sokáig nem esett az eső, és egyik vasárnap a
gyülekezeti tagok megkérték a lelkészt, hogy imádkozzon azért, hogy legyen már égi áldás. A lelkész körülnézett a tömegen, és egyszerűen azt válaszolta, hogy nem fog ezért imádkozni. A gyülekezet megdöbbent, amikor ezt hallotta, és közülük a legharciasabb megkérdezte, hogy de hát miért nem. A lelkész a legtermészetesebb módon válaszolta erre, hogy azért nem, mert nem hoztak magukkal esernyőt. És hogyha ők maguk sem hiszik, amit kérni akarnak, akkor ezt ő sem fogja kérni. Jézus szavai ugyanis figyelmeztetnek minket. Ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindazt, amit imádságotokban kértek, megkapjátok és megadatik nektek. Mit is jelent ez a hétköznapokra nézve? Hogyha esőért imádkozunk és nincsen nálunk esernyő, akkor örömmel készülünk fel arra, hogy el fogunk ázni. Hogyha valakinek a gyógyulásáért imádkozunk, akkor várjuk, hogy mikor fog újra eljönni a gyülekezeti közösségbe, és számol be a gyógyulásáról, vagy éppen arról, hogy az a betegség, ami korábban már ott volt, nem találják. Hogyha azért imádkozunk, hogy valakinek, akinek nincs munkája, legyen, már előre halljuk, ahogy mondja nekünk, hogy milyen fantasztikus munkát sikerült találnia. Amikor imádkozunk, akkor hisszük, hogy a kérésünk már meg is valósul. Tudom, hogy nagyon furcsán hangzik, de mégis ki kell mondani. Amikor imádkozunk, akkor azzal a hittel kérünk, hogy amit kértünk, az már meg is történt. A hit, ami az imádságainkban megjelenik, az ezt a rendkívüli kapcsolatot és bizalmat jelenti. Tudom, hogy Isten képes rá, és tudom, hogy neki ez semmilyen nehézséget nem okoz. Nem olyan ez, mint egy pályázat, amit beadunk, aztán vagy megkapjuk, vagy nem. Hanem ez olyan, mint ami egy híres kötéltáncossal történt meg. Képzeljék el, testvérek, hogy két épület között magasan ki van húzva egy drótkötél. Ez a kötéltáncos először egy ilyen segítő rúddal ment át az egyik oldalról a másikra. Ezután feltette a közönségnek a kérdést, hogy hiszik-e azt, hogy enélkül a rúd nélkül is át tud menni. A közönség bekiabálta, hogy elhiszik. Az ember át is ment az egyik oldalról a másikra. Utána feltette a kérdést, hogy elhiszik-e azt, hogy egy talicskát is át tud tolni. A közönségnek már nagyon tetszett a műsor, így beordították, hogy elhiszik. Át is tudta tolni az egyik oldalról a másikra a talicskát. Ezután feltette a kérdést, hogy elhiszik-e azt, hogy egy embert is át tud tolni. A közönség már üvöltötte, hogy elhiszi, de azonnal feltette a kérdést, hogy és akkor ki vállalkozik erre. Azonnal csend lett, senki nem mozdult. A néhány órának tűnő másodperc múlva egy kisfiú jelentkezett, hogy ő vállalkozik erre. Felment a tetőre, és tényleg át tudta tolni ezt a kisfiút az egyik oldalról a másikra. A történtek végén kiderült, hogy ez a kisfiú a kötéltáncosnak a gyermeke volt. Mindenki elhitte, hogy képes rá, de egyedül csak a fia bízott meg benne. Kedves testvéreim, amikor imádkozunk, akkor nekünk is ugyanezzel a bizalommal kell Isten felé fordulnunk. A Szentlélek által ugyanis fordulhatunk Isten felé, mint aki az édesapánk. Ő, Jézus Krisztust azért küldte el közénk, hogy ő benne mi is a gyermekei lehessünk. Mert ha elfogadjuk Jézus Krisztusnak az áldozatát, kereszthalálát, akkor mi is Isten gyermekei vagyunk. Hogyha pedig gyermekek, akkor ugyanolyan bizalommal ülhetünk bele jelképesen abba a talicskába, és engedhetjük meg, hogy Isten átvigyen minket az egyik oldalról a másik oldalra. Ez az a hit, amit a Heidelbergi KT így fogalmaz meg. Mit hiszel, amikor ezt mondod? Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében,
A válasz pedig így szól. Hiszem azt, hogy a mi Urunk, Jézus Krisztusnak örökkévaló Atya, aki a mennyet és a földet, minden bennük lévő dolgokkal egyetemben semmiből teremtette, és örök tanácsa és gondviselése által most is fenntartja és igazgatja, az ő fiáért, a Krisztusért, nekem Istenem és Atyám, akiben én annyira bízom, hogy semmit sem kételkedem afelől, hogy minden testi és lelki szükségemet be fogja tölteni. Sőt, mindazt a rosszat is, amit a siralom völgyben rám bocsát, javamra fogja fordítani. Mert ezt megcselekedheti, mint mindenható Isten, és meg is akarja cselekedni, mint hűséges Atya. Ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindaz, amit imádságotokban kértek, megkapjátok és megadatik nektek. Említettem, hogy pár szót még szeretnék szólni az imádság meghallgatásáról. Jézus azt mondta, hogy ha valaki nem kételkedik a szívében, hanem teljes lelkével hiszi, hogy megtörténik az, amit kér, annak meg is adatik. Ez azonban nem azt jelenti, hogy Isten, mint egy kedves fagylaltárusként olyan gombócot és annyit ad, amennyit mi akarunk, mert nagy hittel kértük. Az imádság meghallgatása nem a mi oldalunkon van. Arra nekünk nincs ráhatásunk. Sőt, még tovább megyek. Statisztikákat sem szabad készíteni arról, hogy Isten melyik imádságunkat hallgatta meg, és melyiket nem. Egy valamit azonban tudhatunk. Isten 100%-osan bele fogja magát adni, és úgy teljesíti kéréseinket, hogy figyel másokra, figyel a mi erőnkre, és figyel az egész teremtett világra. A teljes bizalommal és kételkedés nélkül elmondott imádságot pedig biztosan teljesíti. Még akkor is, hogyha nem úgy teljesíti, ahogyan mi azt imádságainkban kértük. Ha ugyanis ezt nem hisszük, hogy a meghallgatás mindig biztos, még akkor is, ha az nem úgy történik, amint mi kértük, akkor nem teljes a bizalmunk a mennyei Atyánk felé. Jézus biztatása azonban csak így értelmezhető. Teljes bizalommal a meghallgatás és a teljesítés felől. Ebben a reménységben vigyünk magunkkal Jézus szavait, ezért mondom nektek, higgyétek, hogy mindazt, amit imádságotokban kértek, megkapjátok és megadatik nektek. Úgy legyen. Amen.